11-12. 9. 9 már volt. Elindultam. Nem tudom, hogy kerültünk erre a tópartra, de tök szép ez a hely. Az. Hát én arra a részre emlékszem, amikor mi először találkoztunk. De mi volt előtte? 2007-ben azt hiszem, pont akkor voltam autoimmun beteg, és hát nem is tudtam járni, és telefonált egy Kassai Melinda nevezetű hölgy, hogy lenne egy projekt. Mi az, ami megmozgatott? De szerintem az, hogy valami reménnyel indult bennem. Nagyon sok ember próbál lejönni a Cserehátra, és megnézi, és amikor meglátja, hogy mi a helyzet, akkor elhúz. És mikor kezdtél hinni nekik? De még akkor sem hittem, amikor a pályázatot kiírták, a Cserehát program néven. Akkor sem hittem, mert attól féltem, hogy hú, hát ha kiírják a pályázatot, akkor mi nem láttam, biztos nehéz megírni, számítógép kell hozzá, internet a beadáshoz, olyan pályázatíró kell, aki teljesen tudja megcsinálni logikai keretmátrixot, költségvetés, meg bármit. Mindenki pessimista volt, bármilyen településre elmentünk a kócsokkal, mindenki azt mondta, hát mi ezt úgyse fogjuk megnyerni, minket nem érdekel, de amikor én ott voltam, azért tudod, látták azt, hogy hú, itt egy helyi cigány is, az is akar valamit csinálni, akkor talán lehet benne valami, de nem hittek még, de még akkor sem, hogy ez tényleg fog sikerülni. Amikor már megnyertétek a pályázatot, akkor már azért... Még akkor sem hitték el, mert nyertek tényleg olyan baráti társaságok, akik eddig nem csináltak még soha semmit, ilyen intézményi formában, csak... Csak azt mondták, hogy ez tévedés. Ja, hogy valami lesz, de amikor meghívtak minket a megnyitóra, és láttuk kiírva a nevünket, hogy ki mennyi pénzt nyert, meg hogy milyen segítséget, akkor már tényleg elkezdtünk hinni. És elindult egy nagy hullám az, hogy tényleg csináljunk civil szervezeteket, csináljunk, nem tudom, projekteket, és szinte gyártotta mindenki a projektterveket. Megérkeztem Szalonnára, illetve fölkerestem a környező településeket, fölkerestem polgármestereket, intézményvezetőket és helyi roma közösségeket, illetve ők is megtaláltak. És aztán elindult egy olyan folyamat, amikor a helyiekkel összeültünk, terveztük, hogy igazából mit szeretnének, hogy munkát adni, rendezvényeket szerveztünk. 2001-ben alakult itt egy sportegyesület, ami tulajdonképpen helyi cigányok alapították, azzal a céllal, hogy futballcsapatot működtessenek. Adományokat szereztek, tehát mindig próbáltak valahogy magukon segíteni, de tulajdonképpen már a korlátaikat túllépve voltak, és ebben a helyzetben jöttünk mi, vagy jöttem én, és elkezdődtek a programok. Mártával találkoztam, az Isten áldja meg, a benzinkúton futólag, és már ismertük úgy egymást, ki hol mozog, és milyen dologba dolgozik, és kérdezte, hogy nem akarunk-e pályázni. Hát mondom, hát lehet valamire? Egyáltalán, mert nem voltunk mi abból győződve, hogy Magyarországon lehet pályázni ilyen kis embereknek. És akkor mondtad, hogy adott egy űrlapot, kitöltöttük, pályáztunk egy Fordra, 1.440.000-et kaptunk. Óriási pénz volt a mi életünkben, hát ennyi pénzt nem nyertünk soha életünkben. Mi volt konkrétan, amire úgy gondolsz vissza így utólag, hogy az valamit elindított? Az Alsóvadalászi cigánytelepen történt. Ott egy olyan egyesület szervezett, aki eddig soha nem nyert pályázatot. Folyamatosan pályáztak erre-arra, de soha nem volt nyert pályázatuk. És azt találtuk ki a helyiekkel, hogy van kint egy cigánytelep Alsóvadászon, hogy ott tele volt szeméttel, nem járt ki a szemétszállító. Erről a részre már emlékszem, a helyi közösség tette rendbe a lakókörnyezetét, meg érkeztek vendégek, látogatók a Cserehát térségben, hol külföldiek, hol az országból. Nos, amit szeretnék neked most itt töredelmesen bevallani, az az, hogy én minden alkalommal először kimentem kocsival, mert mindig bennem volt az a félsz, hogy már nem úgy néz ki, mint amikor megcsinálták. Mindig rendben volt minden, sőt, egy idő után azt tapasztaltam, hogy elkezdték a környékbeli lakosok rendbe tenni, van, aki a portáját, van, aki a kerítését festette le, vagy a házhomlokzatát, és így szép lassan az egész telepen látszott, hogy valami működik, tehát semmilyen támogatás nem volt, és mégis csinálták tovább. Tehát valahogy önjáróvá fejlődött ez a történet. Az átlag ilyen pályáztató rendszer abban gondolkodik, az embereket csak célcsoportnak nézi. Hogyha neked visz valaki valami kész terméket, vagy megcsinálja te házadat azért, mert te Baláska vagy, akkor utána azt nem fogod értékelni, mert nincs benne egyrészt a munkád. Azt örülnék neki. Hát igen, csak örülnék neki, csak nem biztos, hogy vigyázna rá. Az előkészítő szakaszban, a projekttervezésben bevontuk a helyieket. És akkor ők már ott voltak a tervezésnél. Ráadásul, amikor csináltuk a projektet,
akkor ők ugyanúgy segítettek követ hordani, ugyanúgy segítettek szemetet összeszedni, és mindig egy adott közösségnek a vezetőivel beszéltük meg. A cserélprogramban a legfontosabb, hogy itt azért nem csak célcsoport voltunk, hanem partner is. És most gondolj bele, hogy a fenntarthatóság szempontjából ez a legfontosabb, hogy az emberek magáénak érezzék azt, amit elkezdenek dolgozni. És ha van pénz, ha nincs pénz, akkor is az övék. Nagyon más az, amikor ha úgy mennének szemetet szedni, hogy lehajtott fejjel, vagy az, amikor kihúzva, érted? Hogy például a szemétszedés az nem megalázás. De végül is sikerült megfűznöd a helyieket. Nem nekem kellett megfűznöm. Nekik kellett elhinni, hogy jót akarok. Addig még helyben nem észlelik azt, hogy ha tenni kell, akkor lőttek. Jött az animátor, vagy animátorok, és motiváltak, illetve hajszoltak titeket. A másik dolog az, hogy olyan szervezetek tudtak pályázni, akik egyébként máshova nem tudtak volna. A harmadik dolog pedig végül is ez a módszertan, hogy egyenrangú partnerként kezeljük őket. Szerinted melyik a fontosabb, ha van közte fontosabb, vagy mind a három kell? Igazán, ha megnézzük, akkor mind a három kellene, de hogy gondolkodok, szerintem a legfontosabb az, hogy van egy olyan ember, aki reményt ad az embereknek. Atén miben erős, amelyik csatában Nekem nagyon nehéz a helyzetem, telepen élek. Történelem szakos tanári végzettséggel rendelkezem, roma származású vagyok. Mivel nem volt lehetőségem pedagógusként elhelyezkedni a térségben, én rettentően örülök neki, hogy azért a szakmámat, ami iránt elhivatottságom van, azért gyakorolni is tudom. A kezdet-kezdetén mindig azt mondtam, amikor a főiskolára jártam, hogyha én elvégzem a főiskolát, akkor én innen elköltözöm. Azáltal, hogy én elkezdtem a szervezetbe dolgozni, nagyon sok minden megváltozott bennem. Azt látom, hogy a roma diplomásokra szükség van. Szükség van azért, hogy példaértékűek legyenek. Itt alázattal kell dolgozni, türelemmel kell dolgozni. Próbálom minden egyes órán a gyerekekkel megértetni, hogy a tanulás az az eszköz a kezükben, amellyel a jövendőbeli családjukat el tudják tartani. Így van, plusz 14. És akkor a következő... Ezek a gyerekek azt mondják egy fél óra után, hogy csak ennyi, akkor azt látom, hogy van értelme velük dolgozni. Emlékszel arra, amikor mi először találkoztunk? Hát az bennem marad az örökre szerintem. Amikor megjelentetek, én azt hittem, hogy a Terminátor 3-at forgatja a tamaron. Jöttek itt öltönnyel, napszemüvegbe, és szinte megijedtem. Azt hittem, hogy ez egy irányító hatóság, aki csak azt akarja, hogy ellenőrizni, na, a cigányok vagy az emberek azok jól dolgoznak el, megvan a száma, megvan az indikátor, teljesít vagy nem. De igazából nagyon hamar eljött az a pillanat, amikor kiderült, szerintem kölcsönösen, hogy ti valóban dolgoztok, mi pedig alapvetően segíteni szeretnénk. A forrásközpont tulajdonképpen alapvetően információs szolgáltatást nyújtott számunkra. Rendezvényekre mentünk el, pályázatokhoz próbáltak segíteni, idehoztak egy-két találkozót, nekünk erre volt szükségünk, azt megkaptuk. Csereháti UNDP-nek az irodája 3 fővel Alsógagy településen működött, ott a pályázatokat és egyebeket koordinálták. Sok ilyen program lenne szükség. Azt nem mondom, hogy a Cserehát program tökéletes volt, de legalább valami volt. Például mi szociális földprogramban egy erőgépre pályáztunk, ott 3 településen közel 800 embernek zöldséget, burgonyát, egyebeket. Ehhez vásároltunk egy erőgépet, így 2-s finanszírozással. Van, ahol kézilabdapályát burkoltak le, van, ahol iskolában tanszereket, egyebeket vettek. Volt, aminek nem láttam értelmét, de volt, ami igen, még ma is megvan, és kézzel fogható dolog. Létrejött egy forrásközpont a Cserehát program keretében. Hogyan segített ez a ti munkátokat? Hát elsősorban nem nekünk segített, hanem a pályázóknak. A hátrányos helyzetű csoportok esetében ilyen típusú szervezetekre, központra szükség van, hiszen mi ilyen mértékű segítségnyújtásnál ugye befolyásolnánk egy adott pályázatnak a szakmai pontszámát, vagy éppen a tartalmát, ami a mi esetünkben nem megengedhető, hát ezért lenne szükség olyan támogató szervezetekre, akik képesek lennének arra, hogy egy projektötletet az elejétől egészen a megvalósítás végéig, és utána a monitoring időszakban is nyomon kövessenek és ugye segítsenek. A szociális szövetkezet hogy jött létre? Ugye nem volt rá pénzünk, hát miből lett volna. A forrásközpontosokkal találkoztam, és felajánlották, hogy ők szívesen
adnak nekem rendelkezésre ezt a pénzt. Elmondtuk, hogy mi mivel dolgozunk, és ők kidolgozták pályázatban, amit én elmondtam, és nyert. Ilyenek tudnak előrébb vinni dolgokat, mert mikor megakadok, találkozok velük, és mondják, hogy segítenek. Az a jó a forrásközpontotokban, vagy most már tényleg a miénk is, hogy az nem egy kötött intézmény. Ahol bemész, pénzt kell szerezni, hogy bemegy Miskolcra, leülsz, időpontot kell kérni, hanem hogyha probléma van, vagy projektterven van, vagy ha valami jó is van, akkor telefonálunk, és te tudod, hogy milyen szakembert küldjél hozzánk. Egy olyan hálózatot létrehoztunk már tényleg közösen, ami itt van, egy ütőképes csapat a család térségében. Ennek a térségnek a kilábalása nem történhet másképpen, csak ha munkahelyeket teremtünk. Kiderült, hogy az általunk megépített luxusüzemekbe nem fogják a helyi embereket alkalmazni, hiszen ide angolul beszélő, felsőfokú végzettségű mérnökurakat várnak. Természetesen egy gazdasági fejlődést hoz, de nekünk ki kell találni azt a képzési rendszert, ahol a mi embereink munkavállalóként meg tudnak jelenni. Itt a Buda-völgyén található települések forráshiányosak, Szendrőben nagyon magas 30-35%-os mértékű munkanélküliséggel küzdködünk. A város egy környezetvédelmi, energetikai és munkahelyteremtési pályázatot nyert el az elmúlt időszakban. UNDP, illetve maga a családprogramban jó partnert találtunk, hiszen ők biztosították azokat a lehetőséget, amivel ezt a programot el tudjuk indítani. Hogy kerültetek bele a programba? Tesztlapot kellett írni, és az alapján. Akkor volt egy felvételi? Persze. Meg volt adva, hogy mit tudom, 8 osztálynak kell lenni, és akkor a tesztet kellett írni, ugye? Különböző feladatok voltak benne. És hány ember jelentkezett, azt tudjátok? Hát elég sokan. Sokan írtak tesztet. És akkor ebből mennyi választottak ki? Mi összesen 32-en vagyunk. Motorfűrészkezelő, a daraboló, meg a fűnyírósok. Ez itt helyben volt? Helyben. És mennyi pénzt kaptok? 67.300 forint. Előtte ti dolgoztatok valahol? Én nem. Nem. Már most ez egyikben 32 fő, a másikban pedig 11 fő foglalkoztatása valósul meg. Az intézményének az energetika ellátása nagyon sok pénzbe kerül. Az elhanyagolt területeknek a takarításából, az ágaknak, galjaknak, fáknak a kivágásából energiát szeretnénk előállítani. Ezáltal foglalkoztatunk is, a környezetvédelmi szempontoknak is megfelelünk, és az energetikai részét is vélhetően olcsóbbá tesszük a városnak. Különböző gépeket vásároltunk, biobrikettáló gépeket, rakodógépeket. Reményeink szerint egy 2-3 héten belül a csarnok elkészül, lesz egy fogadó része, be lesz építve a technológia. Ilyen kis rudakat képzeljétek el, nyomja a gép, mint a hurkatöltő, jön ki az anyag, leesik, és akkor ugye ezt majd nagy teljesítményű kazánba is fogjuk majd tudni használni. Hát a legelején csak időszakos munkáink voltak. Most már nem a mindennapi gondokkal küzdünk, nem kell összekapargatni üzemanyagra, családtól kérnem, kölcsön kérnem, meg egyebek, és innettől kezdve kint vagyunk az üzleti világban szinte. Mi nem az erdőt gyilkoljuk, inkább az ápolások, a tisztítások, a gyérítésekre szakosodtunk, ahol megtaláltuk azt az üzleti rést, ahol igazán nem kell nagyon sokat küzdenünk senkivel. Jelenleg 10 ember van főállásúként fölvéve, plusz még 2 ember, aki ezt irányíti. Ez a magra lehet támaszkodni, ezek nagyon jó szakemberek, most már papírok is van róla, és ami a legbüszkébb vagyok, hogy 2 darab 3-as szakmunkásunk van, a többi 4-esre vizsgázott. Tehát azért kiszámíthatóbbá vált az embereknek a megélhetése. Azért tudják, hogy eljön a hónap vége, megvan a fizetésük minden hónapban. És ugye most 47 000 a minimálbér, azért nálunk 74. Mondjuk azért kőkeményen dolgozni kell azért. Tehát az erdei munka az nem leányálom, oda nem kisasszonyok járnak csipkét hímezni, az kőkemény fizikai munka. Az jó azért, hogy van munkahelyünk, van hol dolgozni. És ezt azt lehet mondani, ez nekünk úgy jött, mint égből egy nagy adomány, hogy most dolgozhatunk. Itt 15-től itt szószoros értelemben küzdködnek a családok az, hogy a megélhetésére. Nincs kenyérre pénz, nincs erre, nincs arra. Éjjel-halnánk 22 000 forintból egy nagy családot nem lehet eltartani. Sajnos, hogy nem tessük meg, hogy mindenkit fölvezünk. Nincs rá lehetőség. De szezonálisan nagyon sok ember dolgozik. Mikor csemetőültetés van, akkor a 90%-át elviszem a valónak.
My first impression is that I'm amazed at the level of social cohesion, the social capital people have built up here. And the second thing is that they're very clever, cagey with business ideas, and I think there must be a lot more potential in the wood sector to develop new products and services, and they're frightened to expand and they're frightened to borrow money. Now that might be very clever, but it's also a shame. So I think that maybe at national level or regional level something could be done to capitalise the growth of this business. So it seems to be very important to this region, providing a lot of jobs and welfare. So I wish it well, and I wish it could expand faster. Similar examples working in the wood sector in France and in other countries, producing chips for domestic heating and so on. It's a growing market, it's a big ecological market in that. So I think it's multipliable in lots of countries. But obviously it depends on having the local animator here, and it depends on having an organisation to train and coach the local animator to start the whole thing off. So local multiplication ought to be possible if Zorro is willing to travel and go and talk to other people and persuade them. A Csereház programot hogy ismerted meg? Elhívtak egy konferencia, hogy miről szólna a dolog, mondtuk, hogy nekünk már akkor létezik egy irodánk, hogy akkor egy információs központot szeretnénk létesíteni. Így pályáztuk meg hozzájuk, nyertünk számítógépeket, irodai felszerelést. És akkor mondták, hogy van ez az újfajta vállalkozási forma, ez a szövetkezet, és hogy ebben jobban lehet foglalkoztatni az embereket, és hogy próbáljuk ki ezt a tevékenységet. Ez jött 2010-ben, így alakítottuk meg a hátrányos helyzetűvel foglalkoztatási szövetkezetet, és ott olyan tevékenységet fogalmaztunk benne, hogy ez a Kovács műhelynek a továbbvitele, fejlesztése, 8 embert vettünk föl, 8-at is képeztünk ki, piacozással foglalkozunk. Annyira szegény ez a vidék, hogy mifelénk nem lehet eladni egy terméket se, de viszont az a tapasztalat, hogy a piacokon viszont megveszik jobban. Elmegyünk, látványkovácsolást végezünk, és akkor ott értékesítjük a termékeinket. Ugyanakkor működik egy weboldalunk, amin ugye meg is lehet rendelni a termékeket. Azt mondhatjuk, hogy akkor a Csereház programnak ez volt a fő eredménye, hogy létrejött a szociális szövetkezet? Az egyik legfőbb eredmény, igen ez. És mi volt még a másik? Minden ember ez eljutott. Akkor csak elmentek mindenkihez, feltérképezték a lehetőségeket, a szervezeteket, szövetkezetet, próbáltak segíteni, hogy az megvalósuljon, és hogy pályázat formájában beadható legyen. Most már van tapasztalat, szerintem van humánkapacitás is, tenni akaró emberek, most már azért van motiváció, hit is, bizalom is. Merre tovább? De folyamatosan adjuk be a pályázatot. Most is szinte nem tudom, azt várom, hogy mikor lesz ennek vége, és mikor tudunk elmenni, és hogy mikor tudjuk ma beküldeni például a pályázatot. Ha akkor nincs a Csereház program, de elmondhatod azt, hogy nem szeretsz velem beszélgetni, és inkább menni. De nem, szeretek, csak tudod te is, hogy mennyi feladat lett azóta. És ha például nincs meg a hálózat, akkor én 20 településen nem tudok segíteni. Mert az is azért fontos, hogy ki az, aki engedi, hogy segítsünk. Mert hogyha valaki nem engedi, hogy segíts neki, azon nem is fogsz tudni senki segíteni. Ma Magyarországon a roma gyerekeket nem úgy képzik, ahogy kéne. Kikerülnek innen általános iskolából, elvégzik a szakmájukat, megcsinálják, és utána az utcára kerülnek ugyanúgy, mint egy, aki nem tanul, és így halmozódik fel ez a sok hátrányos helyzetű gyerek. Nagyon sok képzésen átment a település, tehát volt felzárkóztatási program, ABC eladó, kőműves tanfolyam, míg a telepes program volt, addig dolgoztak az emberek. Mert hogy a szociális bérlakásokat építettünk, ebbe benne voltak a roma emberek, és ezt is ők csinálták, egy rossz csűrből lett. A telepes program ez egy komplex program volt. Volt ennek foglalkoztathatósági része, volt ugye a szociális része, illetve volt, akiket kiköltöztettünk. Életvitelszerűen több család lakik egy fedél alatt, nagyon rossz életkörülmények között, és életmódváltozás következhet be azáltal, hogy ők a telepről kiköltöznek, lesz egy saját ingatlanuk majd később, mert ez jelenleg a szervezet tulajdonát képezi. Az iroda minden egyéb szociális ügyekben a település igényeit is kielégítette egyben. Például gyesmegállapításkor, családi pótlék igénylésekor, lakhatási támogatás igénylésekor, szociális segély igénylésekor segítettünk. Az önkormányzatnak van egy 10 hektáros földje, és ottan szeretnénk termelni, és most inkább mezőgazdasági munkára szeretnénk áttérni. 60 fő napi szinten a gyerekforgalom, de nem formális nevelésre több hangsúlyt fektetünk. Az eszközképletünk jó, számítógépparkunk megvan, ami van, hogy mondjuk ezt bővíteni szeretnénk. Itt lesz hozzáépítve elvileg egy rész még, és hát úgy lesz, hogy délelőttönként működik a szociális iroda, után pedig
1-től este 6-ig a gyerekeké a program, amikor drámafoglalkozás, focit foglalkozás, meg mindenféle játékfoglalkozás, tréningszerű dolgok vannak. A bejelentett állás, tehát szakmai stábtag, az 9 fő, hogy 50%-a az helyi cigánytelepen lakik. Kapcsolok egy jó zenét. No, öcsém! Azok a gyerekek, akik bekerülnek ebbe a programba, jobban megismerik önmagukat, meg többet fognak tudni tenni azért, hogyha bizonyos dolgok eszükbe jutnak, akkor az esetleg talán létre is jöjjön, meg is valósuljon. Tehát több eszközük lesz arra, hogy az álmaikat és a valóságukat összekössék. Ha valakiknek 3-nak sikerült összehozni egy jó jelenetet, akkor az akar újra és újra jeleneteket csinálni. És ez egy kicsit struktúrálja a szabadidejüket. Ez, amit az iskoláknak nem nagyon sikerül, mert ott valamilyen módon egy autoriter közegbe kerülnek be a gyerekek, és egy autoritás mondja azt, hogy tanulj. Itt viszont a gyerek mondja azt, hogy ő nem létezik, hogy nem tudja ezt vagy azt megcsinálni, nem létezik, hogy nem tudja a közönséget megfogni, nem létezik, hogy nem tud egy mozdulatot megtanulni. Tehát itt valamilyen módon egy önerőt mozgósít az emberben az, hogyha ő a színpadon meg akar nyilvánulni. Hogy valakik tartozni akarnak ebbe a közösségbe, valakik pedig elutasítják ezt. Az apátiába süllyedt falvak közösségeiben egy ilyen élénken működő pici közösség, akik valamit csinálnak, vagy vonzó, vagy taszító tényező. A jövőben egy olyan összefogásra is lehet ez egy alap, hogy mondjuk 3-4 falu össze tud fogni, hogyha van 3-4 olyan ember. Most nagyon sokakat ezekből közül a gyerekek közül talán az önismeret és a hosszas kapcsolata alapján egy jobb pályaválasztáshoz hozzá tudjuk segíteni. Ez egy más kérdést is felvet, ez felveti az értelmiségi felelősség kérdését. Én azt gondolom, hogy ehhez ide kell jönni. Szerinted ez működne máshol is? Te látsz annak valamilyen akadályát, hogy ez máshol nem mehetne, hogyha ugyanígy fel van építve? Azt nem tudom, hogy működne, vagy nem működne. Az biztos, amit itt csináltunk a Csereháton, az most már működik. Cserehát az elég szegény térség. És ha itt össze tudtuk hozni ezt a hálózatot, akkor más területen miért nem működne. Ami nagyon fontos számomra, hogy ne kísérletezzünk az emberekkel. Hogy például úgy vigyünk oda a projektet, úgy vigyünk oda egy koncepciót, vagy egy lehetőséget, hogy előtte már megvan az a bázis, megvannak azok az emberek, akikre lehet építeni. Mert ha nincs a térségben egy olyan ember, vagy intézmény, vagy valaki, aki azt mondja, hogy az én misszióm, hogy itt valami történjen, akkor nem lehet csinálni. Hát a Cserehát program generálta a leghátrányosabb helyzetű kistérségek programját, hiszen annak apropóján kezdődött el 2007-ben az LHH-s projekt, ugye a leghátrányosabb helyzetű kistérségekről beszélünk ebben az esetben. Ennek kapcsán a támopos projektek voltak meghatározóak, de a TIOB-ban is kiírásra kerültek programok, illetve maga az Észak-Magyarországi Regionális Operatív Programban is az úgynevezett kis települések falumegújítási programja is írásra kerültek, és ekkor valósultak meg. Én amikor a Cserehát programról először hallottam, akkor megmondom egészen őszintén, kicsit ellenségesen viszonyultam ehhez a dologhoz. Én úgy gondoltam, hogy okosabb vagyok az átlag polgármesternél, és magam akartam eldönteni, hogy mit és hogyan valósítsak meg. Aztán rájöttem, hogy nagyon is kell a beszélgetés. Azt hiszem, hogy az egyik legfontosabb üzenete a Cserehát programnak, hogy megtanultunk helyi szinten gondolkodni, és megtanultuk azt, hogy a helyi szinten kitalált ötleteket hogyan valósítsuk meg, illetve hogyan szerezzünk ehhez támogatókat. Magyarország miniszterelnöke úgy ítélte meg, hogy ez az anyag, amit mi összeállítottunk, érdemes arra, hogy ennek kapcsán kialakuljon a 33 leghátrányosabb kistérségben az LHH program, ami azért az elmúlt években hatalmas milliárdokat hozott a különböző térségekbe, és nem mondom, hogy minden tökéletesen, de azért néhány dolgot sikerült belőle megvalósítani. Hátrányos helyzetű emberek, közösségek hogyan kapcsolódnak a ti munkátokhoz? Ugye nem kell bemutatni azt a 3 kis térséget, az Encsit, Szikszóit és az Abaúj hegyközit, amit a mi akciócsoportunk lefed. Alapvetően mind a 3 az ország 33 leghátrányosabb kis térségek közé tartozik. A helyi vidékfejlesztési stratégiánkon keresztül fogjuk össze a helyi szereplőket. Ebben nem csak hátrányos helyzetű egyének és csoportok találhatók. A helyi kezdeményezésekre építünk. Ez azt jelenti, hogy megpróbálunk meghallgatni mindenkit, és mindenkinek minden ötletét, és ezt integrálni a mi fejlesztési stratégiánkba, annak érdekében, hogy a későbbiekben ezekből az ötletekből akár pályázati felhívás is szülessen a helyiek igényeinek megfelelően, erre később pályázni tudjanak, és
végső soron azt tudják majd megvalósítani, amit szeretnének. A vállalkozás alapú fejlesztések esetében nagyon ügyes pályázókkal találhatunk, nagyon erős szegmens maga a közszféra, amiben ők is sikeresen tudnak pályázni, illetve forrásokat lehívni. A hátrányos helyzetű csoportok egy egészen sajátos helyzetben vannak, hiszen itt általában pár százezer forintos projektől maximum 1-2 millió forintos ötletig beszélhetünk, de ez általában egy pályázatírónak nem jelent nagy anyagi reményeket, ezért nem áll mellé. Legtöbb esetben ezek a pályázati versenyben, ezek a szervezetek alul maradnak a megfelelő képességek, illetve a segítség hiányában. Már a kezdeteknél nagy segítséget jelentett a Cserehát program, hiszen a legtöbb pici civil kezdeményezés szervezet onnan merített ötletet, vagy néhány civil szervezet onnan indult át. Én bízom abban, hogy ebbe az országba teret engednek nekünk is, mint cigányvállalkozóknak. Tehát nem csak arra tartanak minket, hogy hajbókolva menjünk el mondjuk a rendőr előtt, mert azt szeretnék, hogy előítelek nélkül dolgozhassunk.